Köszöntöm Önöket! Ez a Pannon Televízió interjú műsora a Szubjektív. Médiaházunk Kincses Ládánk című műsora a Vajdasági Magyar Újságírók Egyesületének elismerésében részesült. Vendégeim a műsor készítői. Köszöntöm a stúdióban Gyarmat Angélát, szerkesztőt, Búzá Zsuzsannát, műsorvezetőt, Bodócsi Zsoltot, hangtechnikust és Szalai Adriánt, operatőrt. Az első kérdés arra vonatkozna, hogy valóban egy kincses láda van Vajdaság. Ez Gyarmat Angélához intézem az első kérdést. Hát én azt hiszem, hogy ez nem is kérdés. Rengeteg olyan dolog van, olyan hely, olyan személy, olyan történet fűződik Vajdasághoz, ami kincs, amire büszkék lehetünk, és mi ezeknek próbálunk minden alkalommal utána járni. Tehát nem csak személyeknek, nem csak településeknek, hanem akár történeteknek is. Zsuzsi, te mint műsorvezető mit gondolsz erről? Teljesen egyetértek Angélával, hiszen olyan dolgokra derül fény, amikről akár a településen lakók sem tudnak. Tehát volt rá példa, hogy akik oda látogatnak, nem voltak abban az utcában, nem ismerték fel a települést. Tehát igen, tele vagyunk kincsel. Honnan jött az ötlet, hogy induljon a Pannon Televízión egy ilyen műsor? Én őszintén szóval már nagyon rég óta szerettem volna, hogyha van egy ilyen emberközeli műsor, ami bemutatja azt, amink van. És hát őszintén szóval nekem volt egy ötletem, hogy a saját szülőfalumat bemutatom egyszer, és ezt követően kértek fel erre, hogy ne csak a falumat, hanem egész Vajdaságot bemutathassam, úgyhogy örömmel elvállaltam. Ugye ti, Adrián és Zsolt, alapvetően az elejétől részesei vagytok ennek a műsornak. Csóka volt az első állomás. Igen. És mennyibe változott az elmúlt időszakban ez a műsor? Hát szerintem próbáltunk, tehát az első műsorunk, ami ugye Csókán készült, hát ez egy ilyen, mondjam azt, hogy nekem egy rettentő nagy érvágás volt rádiózás után elkezdeni tévézni. Itten rátámaszkodtam a tapasztaltabb kollégákra, és akkor ez egy ilyen, mondjuk egy ilyen próba volt az egész mindenkinek szerintem, és abban levontuk utána a következtetéseket, hogy mi az, amit másképp kellene, és így próbáltuk építeni végig mind a mai napig amit sikerült felépíteni. Tehát alapvetően fejlődtetek? Hát valószínűleg, hogy fejlődtünk. Tehát az első műsor az úgy nézett ki, hogy kimentünk, hogy akkor most csinálunk egy műsort. Voltak elképzeléseink, de teljesen nem volt letisztázva a képvilág, a hangvilág. Nem tudtuk, hogy pontosan hogy fogunk dolgozni. Csak elképzelés szerint. Majd rájöttünk a műsor folyamán, hogy akkor milyen mikrofonokat használunk, például a kameramozgás milyen lesz, a vágóképeket hogy oldjuk meg, és próbáljuk ezt a műsorban állandóan ezeket a képeket használni. Tehát, hogy ugyanazokat a kameramozgásokat. Van rengeteget mozgunk, sétálunk, de lehet, tehát hogy ez oké, hogy Csókám, tehát mindig minden egyes forgatás más, nem? Tehát tulajdonképpen van, nem tudsz más készülni rá előre, vagy? Hát azért próbálsz egy kicsit készülni. Én úgy szoktam, hogy megnézem a települést. Tehát a technikának köszönhetően most már utcatérképeket lehet nézni, élőképeket lehet nézni utcákról, és akkor fel lehet mérni a terepet, hogy nagyjából hogy néz az ki, miket lehet megnézni, mi a látványos, mi nem látványos, és akkor én próbálok erre készülni. Operatőr társammal, aki változó, legtöbbet Osztrogonász Andor szokott velünk jönni, de most már Csipa Kedvin is velünk jár, illetve Szarabka Szabolcs is szokott velünk jönni, és akkor nekik is elmondom, hogy nagyjából én mit tapasztaltam, vagy mit néztem. Ilyen virtuális terepszemlét tartok, hogy pontos legyen. A technikai részre majd még visszatérünk, most újra a szerkesztőkhöz fordulok. Hogy dől el, hogy melyik települést választjátok a következő műsorban? Hát ez általában akkor dől el, amikor jövünk haza valamelyik forgatásról, és az autóban elkezdünk beszélgetni arról, hogy hova szeretnénk menni. Volt olyan, hogy autóból vettétek észre a települést, hogy hát akkor ide eljövünk? Hát olyan is akadt, vagy van még, amit én már kiszemeltem, hogy ide még vissza fogunk térni. Úgyhogy ez alapján dől el, hogy a stábtagok összedugják a fejüket, kinek hova van kedve menni, és megyünk. Tippeket kaptok? Hát neked ezt nem is kell mondani, te adtad a Torontálvásárhelyét, ugye? Úgyhogy pontosan tudod, hogy erre is van lehetőség, hogy tippeket adjatok. És alapvetően egyébként hány helyet jártatok át, Zsuzsi, eddig? Közel 20. Segítek neki, én tudom, most összeszámoltam, mert készültem. 23 helyszínen jártunk eddig. És ebbe aztán tényleg egész Vajdaság beletartozik, ugyebár? Igen, tehát tényleg a legészakibb Csücsöktől lementünk a Szerénységi délvégekig, kelet, nyugat, minden irányban voltunk már. Sőt, ez egy ilyen szempont is nálunk, főleg most, amikor választjuk ki a településeket, hogy nézzük a térképet, hogy melyik az a rész, ahol még esetleg nem nagyon jártunk, és ott próbálunk egy olyan települést keresni, ahová el tudnánk menni.
Van-e különbség, szerémség Bácska és Bánát között? Rengeteg. Rengeteg. Tehát már a fogadtatásban megmutatkozik az, hogy azok az emberek, akik kevésbé vannak úgymond a médiában, tehát nem annyit foglalkozik velük a média, azok hogy fogadnak minket, és azok az emberek, akik napi szinten benne vannak, és nézik is a Pannon televíziót, mert elérhető számukra, ők teljesen másként fogadnak minket. Mi a visszhangja a műsornak? Én azt gondolom, hogy ezt, erre főleg Zsuzsi tud válaszolni, mert hogy őt ismerik meg az utcán, úgyhogy Zsuzsi? Hát igen, egyébként az interneten is pozitív visszajelzéseket kapunk, és valóban így van, tehát az autóbuszon is, az utcán is megállítanak, és mondják, hogy nagyon tetszett. Ezzel kapcsolatban van jó történet? Hát mindig vannak nagyon jó történeteink, tehát valóban, tehát van olyan, hogy mikor jössz hozzánk, mi lesz a következő állomás, tehát még mi nem tudjuk, hogy mi lesz a következő állomás, de már kérdezik, és mikor ismétlik, és hol lehet még megnézni, és esetleg le lehet-e tölteni, tehát tele vagyunk így ilyen visszajelzésekkel. A szerkesztő és a műsorvezető hogyan készül fel egy következő műsorra? Összedugjuk a fejünket? Igen, körülbelül, megbeszéljük, hogy ki az, aki felveszi a helyiekkel a kapcsolatot. Hát ez az én feladatom elsősorban, de Zsuzsi gyakran segít nekem ebben, és akkor hát nekem a legegyszerűbb, hogyha én beszélek velük, mert hogy akkor már tulajdonképpen megismerem a leendő alanyokat, beszélgetünk arról, hogy mi az, amire számítanunk kell, és olyankor én próbálom a Zsuzsinak átadni ezeket az információkat, hogy ő is úgy tudjon felkészülni, hát amennyire sikerül, mert azért memorizálni azt a sok mindent, mert valamikor valakivel 5-10 percet is elbeszélgetünk telefonon keresztül, hát annak aztán egy részét továbbadom. Illetve van olyan, amikor így meglepetésszerűen megyünk forgatni, mert a helyiek szervezik le számunkra az ő általuk értékes kincseket, és akkor így csöppenünk az egyik szituációból a másikba, és nem mindig tudunk felkészülni. De ezek olyan meglepetésszerűek is jól jönnek ki szerintem. Sikerül a helyieknek egyébként fölismerni azt, hogy például egy tévénézőnek mi lehet az érdekes? Szerintem igen. Segítünk nekik. Tehát azért irányelveket adok én, amikor felhívom őket, hogyha ők fel is ajánlják azt a lehetőséget, hogy ők majd akkor felveszik a kapcsolatot a helyiekkel, akkor is én pontosan elmondom, hogy mire kellene készülni, hogyan kellene készülni. Tehát az, hogyha egy szakmát bemutatunk, akkor nem elég arról csak egy íróasztalnál vagy asztalnál ülve beszélgetni, hanem akkor azt jó lenne bemutatni, hogy az hogyan is zajlik, és ebben én segítek nekik, hogy mi az, amit keresünk pontosan. És a technikusok hogyan készülnek föl egy adott forgatásra. Mi a különbség például egy híradós forgatás és egy kincses ládánk forgatása között? Egy híradós anyagnak azért megvan a beállított képvilága, tehát megvan, hogy indul egy híradós anyag, általában statikus képek, a riportalanyok azok egy ilyen úgymond szekönyben vannak általában, tehát hogy ugye kb. Ez, lehet, hogy most nagyjából én is így vagyok kivágva, és egy név szokott szerepelni, és elmondják a fontos dolgokat. Még egy ilyen műsornál a kamera jobban mozog és kommunikál. Tehát a műsorvezető és a riportalany között vált a kamera. Általában egy kamerával veszik fel a beszélgetést, és ezt így lehet elképzelni nagyjából. Az operatőr szabadabb-e? Szabadabb tudsz-e lenni? Tudsz-e kreatívkodni? Persze. Én úgy szoktam mondani, hogy ez a kincses ládát, én mindig úgy állok hozzá, hogy ez egy egyórás dokumentumfilm az adott településről. Én szeretném ezt így megmutatni, hogy néz ki ez a falu, vagy város, mik a látványosságok. Tehát egy kordokumentumot létrehozni, és ez általában sikerül szerintem. És a hangtechnikusnak a szerep az tulajdonképpen itt mit takar? Az ember ugye nem látja a hangtechnikust, sem az operatőr sem a szerkesztőt, de például mit csinál a hangtechnikus? Hát igen, egy jó kép mellé hang is szükséges. Tehát nekem az a dolgom, hogy először is, hogyha olyan a beszélgetés, akkor fölmikrofonozom az alanyt és a persze műsorvezetőt, amit rákapcsolok az operatőr kamerájára, és közben követem a hangszinteket, követem a hangot olyan formában, hogy ne hallatszódjanak bele olyan hangok, amire mondjuk rá nem kellene éppen, hogy ott legyen. Ha ilyen történik, akkor persze megállítom a forgatást, ugyanúgy, ahogy az operatőr megállítja, hogyha képileg nem megfelelő, vagy mondjuk rá, hogyha kórus van, vagy valami. Tehát szintén ugyanúgy nekem is olyan feladatom van hangilag, mint az operatőrnek képileg. Tehát, hogyha én nem jól csinálom a dolgomat, akkor nincs hang. Olyan sokszor van, hogy az operatőr leállítja a felvételt, és azt mondja, hogy ezt újból vegyük fel. Na, de a hangtechnikus leállíthatja a felvételt. Persze. És volt ilyen példa? Volt. Hát mondjuk rá, hogyha út mellett vagyunk, forgatunk, tehát képileg az operatőrnek megfelel,
de mondjuk rá elmegy mellettünk egy nagy kamion, akkor persze, hogy nem fog semmi hallatszódni a kamion hangján kívül. Vagy ha olyan helyen kell fölvételeznünk, ami hangilag nem megfelel, tehát nagyon zajos, vagy akkor ha én úgy ítélem, hogy ez zajos lesz nagyon, akkor egyszerűen azt mondom, hogy itt ezt nem vehetjük fel. A tévénézők alapvetően egy kész műsort látnak, de nyilván utómunkálatok is vannak. A vágókat szoktad általában Gyarmat Angéla invitálni egy jó kétnapos vágásra. Hogyan működik ez? Van az 3-4 nap is. Nagyon sokat kell vele dolgozni. Hát a vágó kollégák nem biztos, hogy mindig örülnek ennek, mert hogy ők nem is ismerik lényegében azt a nyersanyagot, amivel dolgoznak, úgyhogy nagyon nehéznek. Lényegében ezért is fontos, hogy én ott üljek mellettük, mert hogy ők nem tudják, hogy mi az, amit mi felvettünk, ebben kell nekik segítenem, de hatalmas munka. Tehát hogy azért a beszélgetések alá általában egy zenét is helyezünk, azt is kiválasztani, az is a vágó feladata, illetve hát közösen választunk. Az egy hatalmas munka, aztán a vágóképeket, akkor nagyon sokszor előfordul, hogy hiába igyekszünk mindent felvenni, elfelejtünk erről, arról vágóképet készíteni, vagy nem olyan szögből sikerült felvenni, amit fel tud használni a vágó. Hát ilyenkor aztán az ő kreativitására is nagyon nagy szükség van, és akkor ebben az ő segítségre van szükség. Ez a nehezebb része, vagy a felvétel? Hát... Én azt gondolom, hogy nekem ez, mert hogy a terepen inkább a Zsuzsi az, aki viseli a nagy terhet, meg az operatőrök, hangtechnikusok, viszont aztán nekem a vágás közben ott szembesülök a problémákkal, hogyha vannak. Ezek ugye alapvetően kétnapos forgatások, bizonyára vannak érdekes történeteitek. Két napot eltölteni egy vajdasági településen, be tudtok esetleg számolni valami érdekes történetről, sztoriról? Hát mondjuk mi Bodócsival például kipróbáltuk a nagybecskereki fürdőhelyet is, tehát hogy ez is belefért a napunkba. Mármint, hogy fürdöttetek? Igen. Mi ketten? Igen, azért, mert egy nagyon szép idő volt, 35-36 fok nyáron forgattunk, és akkor a nap végén még volt lehetőségre. Igaz, hogy érkezett már a vihar, mert másnap meg mások 20 fok volt, de én ragaszkodtam hozzá, hogy ha már egyszer ott vagyunk, és tényleg nagyon szépen ki van építve az a hely, meg jól is nézett ki a fürdő, meleg volt a víz, kihasználtuk a lehetőséget. Nem hiszem el, hogy az operatőröknek nincsen ilyen jellegű történeteik. Be tudsz-e számolni esetleg Adrián ilyenről? Hát nem tudom, nekem most a legnagyobb élmény a sárkányrepülőzés volt, amit így munkaidőn kívül próbáltunk ki. Én biztattam Zsoltot is, hogy jöjjön velünk, de ő nem akart. Én is féltem ugyanúgy. Na most azt tudni kell, hogy magasságiszonya van, és ő neki ezért volt érdekes a sárkányrepülőzés. Tehát a Kincses Ládánk című műsornak köszönhetően legyőzted a félelmedet? Hát ezt nem mondanám, hogy legyőztem azért. Nem félek már annyira, azt hiszem. És hogy sikerül átvenni egyébként egy település hangulatát? Sikerül őket megérteni? Szerintem igen, mert nagyon kedvesen fogadnak, és igyekeznek mindent megmutatni abba a két napba, amit ők fontosnak tartanak, és nagyon jó össze tudunk barátkozni. Sőt, vannak olyan interjúalanyok, úgymond, akikkel mai napig tartjuk a kapcsolatot, tehát mai napig felhívjuk őket, ők hívnak minket, ajándékot küldenek nekünk karácsonyra. Ilyen a Meister Marika néni, ő egy óvónéni, nyugdíjas óvónéni. Hova valós? Törökbecsei. És tehát alapvetően itt ugye gasztronómiára is kitértek, jókat esztek, erről miért tudtok beszámolni? Hát igen, vannak, tehát mindenütt vannak nagyon finom ételek, és ami érdekesség, hogy vannak olyan dolgok, amiket például hétköznap mi nem fogyasztunk, tehát például a birka pörköltet nem mindenki szereti, de a forgatáson megkóstoltuk, és nagyon ízlett, úgyhogy most már nem mondhatjuk azt, hogy nem szeretjük. Visszanézik a műsort, van olyan tapasztalatotok egyébként, ugye milyen nézettsége van a műsornak, tehát érdeklődnek-e az emberek a műsor iránt, és kik azok? Gondolok itt például, akik elszármazottak, azok például írnak-e nektek? Hát erről most így információm nincs, viszont mondjuk megosztjuk ezeket a videókat, és ott van, amit 1600-an is megtekintettek már, tehát ez azt mutatja, hogy valamilyen szinten mégiscsak érdekli az embereket az, amit Vajdaságban még megtalálható. Mit jelent számotokra a Vajdasági Magyar Újságírók Egyesületének díja? Hatalmas elismerést. Milyen volt átvenni egyébként?
Nem tudom, tehát érdekes volt. Munkagyümölcseként élitek meg egyébként, motiváló jellegű, vagy csak teszitek a dolgotokat tovább, és ennyi? Mindenképpen egy hatalmas elismerés, és motivál is, meg úgy gondolom, hogy ez azoknak is szól, tehát mondjuk a vágó az, aki nincs ott velünk a legtöbb esetben, hát kifelejtjük esetleg valamilyen szinten, és ez neki is szól, és ezért nagyon fontos szerintem egy ilyen elismerés, hogy ő is érezze azt, hogy amit ő csinál, az fontos, és el van ismerve. Mik a jövőbeni céljaitok egyébként? Merre terveztek még menni Vajdaságon belül? Hát szerintem most Szerémség lesz az egyik célpont, mert ott már lényegében egyszer jártunk, tehát ideje lenne visszatérnünk oda, de ugyanúgy Bánát Bácska, tehát mondom, a térképet megnézzük, ahol még nem jártunk oda mindenképpen, meg azokra a helyekre is, vagy azoknak környékére is, ahol már jártunk, mert vannak még olyan célpontok, nem tudom, tavakat néztünk már, várakat, hasonlókat, hogy minden ilyen turisztikai látványosságot, mindent, ami érdekes lehet egy kicsit is a helyieknek, vagy nem helyieknek, azt bemutassuk. Van-e különbség a szórvány magyarság és a tömb magyarság között így forgatás szempontjából? Nyilván mind a kettőt tapasztaltátok már. Hát én azt gondolom, hogy nagyon jelentős különbség nincsen. Az biztos, hogy a szórványban, ahogy a Zsuzsi is mondta, nagyon szívélyesek, vagy szívélyesen látnak minket, tehát hogy ilyen szempontból van, de egyébként én nem tapasztaltam. Meg is lepett egyébként például pont Torontálvásárhelyen, ami szórványmagyarságnak tekinthető, hogy ott a magyarság él és virul, tehát egy teljesen pozitív hangulata volt annak a településnek. De meg tudjátok egyébként adott esetben negatív dolgokat is jeleníteni? Tehát fölhívjátok a figyelmet a negatívabb, mondjuk népességfogyásra is az ilyen műsorokba, vagy inkább arra nem próbáljátok ráhelyezni annyira a hangsúlyt? A hangsúlyt nem helyezzük rá, de mindenhol akarva akaratlanul elhangzik ez, hogy ez jelen van sajnos, de én úgy gondolom, hogy nem muszáj ennek a műsornak ezzel foglalkozni, ez egy szórakoztató jellegű műsor, ami megpróbálja a szép oldalát bemutatni az adott településnek, de ettől függetlenül a Zsuzsi talán még jobban is tudja, hogy minden alkalommal, hogy gyárak bezártak, hogy csökkent a népesség, ez mindenhol sajnos elhangzik. De azért alapvetően mindenhol szívélyesen fogadnak benneteket. Így van, és ami érdekesség, vannak olyan települések, ahol például magyar oktatás abszolút nincs, ennek ellenére a magyarság nagyon összetartó és összefognak, és ha más nem, akkor a művelődés keretein belül ápolják a magyar anyanyelvet. Ebben belekóstoltok egyébként hétről hétre? A művelődésbe, úgy gondolom. Igen. Tehát ők ezt erre büszkék, gondolom. Igen. Vannak ilyen tapasztalataitok, esetleg történet ezzel kapcsolatban? Hát a számomra a kedvenc az ugye a népviseletes, gondolom erre céloztam. Nyilvánvalóan. Ugye van egy kedvenc népviseletem, illetve van több, és ezt majd remélem, hogy lesz alkalmam kipróbálni még a gombosi népviseletet is. A kupuszinai népviselet az, amit nagyon szeretek hordani. Nagyon sokan nem szeretik, hogy kupuszinának hívják, viszont a helyiek ehhez ragaszkodnak. És számomra ez egy nagy élmény volt, hogy a helyi népviseletet magamra ölthettem. Nagyon szépen köszönöm, hogy a Szubjektív vendégei voltatok, és sok sikert kívánok nektek a továbbiakban is. Köszönöm. A nézőknek pedig köszönöm szépen a figyelmet, további jó tévézést kívánok.